Az újkori gyarmatosítás kora a 15. század végi nagy földrajzi felfedezésekkel kezdődött, miután az európaiak az Afrikát délről megkerülő tengeri útvonalon át eljutottak Indiába, és felfedeztek egy új kontinenst is, Amerikát. Ezt követően az Atlanti-óceán partján fekvő európai országok, Portugália, Spanyolország, Hollandia, Franciaország, Anglia, kihasználva technológiai fölényüket, gyarmatosítani kezdtek szerte a világon. A gyarmatok létrehozása az őslakosok alávetésére, munkaerejének kihasználására, a megszerzett területek természeti kincseinek, nyersanyagainak kiaknázására irányult. A gyarmatok politikailag és gazdaságilag függő helyzetbe kerültek az anyaországtól, fejlődésüket a hódító országok érdekei határozták meg. A gyarmatosítás a 18. század derekáig jórészt Észak- és Dél-Amerika, Afrika és Ázsia partjain létrehozott kereskedelmi telepekre és erődökre korlátozódott, és célja a kereskedelemből származó nyereség maximalizálása volt. Azonban a 19. századi ipari forradalom hatására a gazdaságban eddig soha nem tapasztalt óriási lehetőség nyílt a fejlődésre. A gyarmatosító országokban megerősödött az a politikai szándék, hogy gyarmataikat még szorosabb gazdasági és politikai függésbe vonják, létrehozva egy-egy gyarmatbirodalmat. Ezt nevezzük imperializmusnak. Az imperializmusban a korábbi árukivitelt egyre inkább tőkekivitel váltja fel, a gyarmatokon lévő olcsó munkaerő és nyersanyagforrások kiaknázása és új piacok megnyitása érdekében. A szabad verseny korlátozása és a monopóliumok kialakítása a birodalmi érdeket elsősorban az anyaország fejlődését szolgálta. A 19. században Oroszország, Japán, valamint a gyorsan iparosodó Belgium és Németország is a gyarmatosítók közé lépett, de későn bekapcsolódva hátrányban maradtak a világ felosztásakor. Németország ezért követelte az újrafelosztást, aminek elmaradása az első világháború kirobbanásának elsődleges oka lett. A gyarmati rendszer felbomlása a gyarmatosított területek függetlenségének, önrendelkezésének, gazdasági és kulturális önállóságának megteremtését vagy annak visszaszerzését jelentette. A gyarmatok bekapcsolódása egy birodalomméretű gazdasági rendszerbe bizonyos mértékű társadalmi fejlődést eredményezett, és ez fokozta a meghódított népek ellenállását és függetlenségi törekvését. A gyarmatok szabadságmozgalma 1776-ban az amerikai függetlenségi nyilatkozattal vette kezdetét. Ekkor a brit koronától elszakadva létrejött az Egyesült Államok. Legkorábban a teljes spanyol gyarmatbirodalom bomlott fel, a dél-amerikai kontinens spanyol gyarmatai már a 19. század elején elnyerték függetlenségüket. Néhány arab ország, például Egyiptom, Irak, Szaúd-Arábia a két világháború között vívtak ki önrendelkezését, de a világ többi részén nagy számban csak 1945 után váltak függetlenné a gyarmatok. 1945-ben a második világháború végén két vitathatatlan szuperhatalom maradt, az Amerikai Egyesült Államok és a Szovjetunió. Ezzel az is eldőlt, hogy a háború utáni világpolitikát ők ketten fogják meghatározni. Mivel eltérő okokból, de mindkét nagyhatalom támogatta a gyarmati népek függetlenné válását, a kérdés csak az maradt, hogy a háború miatt súlyos pénzügyi helyzetbe került európai gyarmattartók megadják-e maguktól a függetlenséget, vagy fegyveres erővel megpróbálják azt megakadályozni. Indiában a brit gyarmati uralom már a két világháború között meggyengült. Mohandas Karamchand Gandhi már az 1920-as évek elejétől erőszakmentes polgári ellenállást hirdetett a britek ellen. Gandhi a követőitől a Mahatma nagy lélek melléknevet kapta. Ezen a néven vált világszerte ismertté és a békés ellenállás jelképévé. A látványos tömegmozgalmakat szervező és a britek által többször bebörtönzött Gandhi egy független, egységes India megteremtését képviselte. Az egység megőrzésére azonban egyre kevesebb esély volt, mivel kiújultak a hindu-muzulmán vallási ellentétek. A lakosság mintegy egynegyedét kitevő muszlim népesség nevében egy iszlám többségű önálló ország, Pakisztán létrehozását követelték. A második világháború lezárása után néhány hónappal a 400 milliós országban kaotikus állapotok alakultak ki. 1946 elején tömegtüntetések, sztrájkok kezdődtek, majd a vallási ellentétek erőszakba torkoltak. A brit kormány a helyzetet az ország függetlenségének megadásával, illetve a hindu és muzulmán területek szétválasztásával kívánta orvosolni. 1947-ben véget ért a brit gyarmati uralom, Delhiben kikiáltották India függetlenségét. Az új államok megszületését véres vallási konfliktusok, etnikai tisztogatások kísérték.
Mintegy 12 millió ember kényszerült lakóhelye elhagyására, a modernkori népvándorlást kölcsönös tömegmészárlások kísérték. Az elszabadult indulatokat Gandhi sem tudta megfékezni, és a nagy tekintélyű politikust egy hindu fanatikus 1948-ban meggyilkolta. Rövidesen háború tört ki India és Pakisztán között a két ország határán fekvő Kasmír tartományért. A kasmíri határok kérdése napjainkban is állandó feszültség forrása a két ország között, a szembenállás súlyát pedig növeli, hogy 1998 óta mind India, mind Pakisztán atomfegyverrel rendelkezik. Kínában már a két világháború között polgárháború dúlt a nacionalista jellegű Kuomintang hadserege és a kommunista erők között. Az egymás elleni fegyveres harcot csak a második világháborús japán invázió miatt függesztették fel. 1945-ben azonban Észak-Kelet-Kínában a szovjet csapatok is megjelentek, amikor Mandzsúriából kiszorították a japánokat. Sztálin nyíltan a Mao Zedong vezette kínai kommunista pártot támogatta, és a vörös hadsereg felfegyverezte az ottani kommunista partizánokat. Rosszul felmérve a helyzetet, 1946-ban amerikai támogatással a Kuomintang újra kezdte a polgárháborút, de vereséget szenvedett. 1949-ben Kína függetlenné vált, a győztes Mao Zedong Pekingben kikiáltotta a Kínai Népköztársaságot, és rövid idő alatt sztálinista jellegű diktatúrát vezetett be. A kommunistákkal szemben álló erők Tajvan szigetére menekültek, és független kínai államot hoztak létre. Tajvan gyors gazdasági növekedése a második világháborút követő évtizedekben erős gazdasági hatalommá tette a szigetországot. Technológiai ipara kulcsfontosságú szerepet játszik ma is a világgazdaságban. Koreát 1945-ben északon szovjet, míg délen a partra szálló amerikai csapatok szabadították fel a japán uralom alól. Miután mindkét országrészből kivonták a felszabadító csapatokat, megkezdődött Észak- és Dél-Korea felfegyverkezése. Az északi ország előbb a Szovjetuniótól, majd Kínától kapott jelentős támogatást. Észak-Korea kommunista diktátora Kim Il-sen 1950-ben fegyveres erővel akarta egyesíteni a félszigetet. A kibontakozó koreai háborúba az Amerikai Egyesült Államok hadserege, a kommunista Kína és a Szovjetunió is bekapcsolódott, ami az első konkrét hidegháborús konfliktussá vált. A véres küzdelmet 1953 nyarán fegyverszünet zárta le, de a két ország máig nem kötött békeszerződést egymással. A koreai félsziget megosztottságához hasonló helyzet alakult ki Indokínában is. A háború után a japánok ellen harcoló kommunista partizán erők Ho Chi Minh vezetésével kikiáltották az ország függetlenségét, és a kommunista kormány elutasította a franciák újragyarmatosító törekvéseit. Miután a helyzetet diplomáciai úton nem tudták megoldani, a franciák fegyveres erővel akarták visszaállítani a hatalmukat a térségben. 1946 és 1954 között a francia gyarmati hadsereg és az idegen légió súlyos vereséget szenvedett a gerilla harcmodort folytató kommunista csapatoktól. A helyzetet a kommunista előretöréstől tartó Amerikai Egyesült Államok mentette meg, aki pénzügyi támogatást nyújtott a franciáknak. Az első indokínai háború egy olyan békeszerződéssel zárult, amely Vietnámot ideiglenesen kettéosztotta. Ettől kezdve Észak-Vietnámot a Szovjetunió és Kína, a dél-vietnámi kormányt az Amerikai Egyesült Államok segítette. Az első világháborúban legyőzött országok területük egy részét elvesztették, és gyarmataikról is le kellett mondaniuk, amelyeknek igazgatási és ellenőrzési jogait a győztes országok, főleg Nagy-Britannia és Franciaország kapta meg. A népszövetségi mandátum, bár általános nemzetközi jogi feltételeket szabott meg a gyarmatok irányításában, mégis az európai gyarmati uralom fenntartását jelentette. Palesztina a két világháború között népszövetségi mandátum területnek számított, ahol Nagy-Britannia gyakorolta a felügyeletet. A terület etnikai és vallási szempontból rendkívül összetett, az itt lakó zsidókat és muszlimokat több évezredes történeti hagyomány kapcsolja ide. A 20. század első felében egyre több zsidó család telepedett le újra Palesztinában, ami növekvő vallási és etnikai feszültségekhez vezetett a többségben lévő helyi arab iszlám hitű lakossággal. A második világháború után az amerikai kormány nyomására engedélyezték a holokauszt túlélők letelepedését is, ami még tovább fokozta a feszültséget a térségben. A helyzet megoldására 1947-ben a Népszövetség utódjaként létrejött Egyesült Nemzetek Szervezete egy önálló zsidó, illetve egy önálló arab állam megteremtését határozta meg,
továbbá nemzetközi fennhatóság alá rendelte a három világvallás szent városának számító Jeruzsálemet. A határozatot viszont senki sem fogadta el, és a térségben egymást követték az erőszakos események. A zsidó szervezetek 1948-ban bejelentették Izrael állam létrejöttét, ami nyílt háborúvá változtatta a konfliktust. A környező arab országok, Egyiptom, Jordánia, Szíria, Libanon és Irak rátámadtak Izraelre. Az első arab-izraeli háborúban Izrael állam győzelmet aratott, több százezer palesztin, a korábbi arab lakosság 80%-a pedig elmenekült a szomszédos országokba. Önálló arab állam nem jött létre, az erre kijelölt, el nem foglalt területeket Jordánia és Egyiptom vonta ellenőrzése alá. A második világháború lezárása után létrejött kétpólusú világrendben a szocialista és a nyugati hatalmi tömb egyaránt igyekezett a függetlenné váló államokra kiterjeszteni befolyását. Ezért 1955-ben a Bandungi konferencián 29 ázsiai és afrikai ország képviselője gyűlt össze azzal a célkitűzéssel, hogy a szuperhatalmaktól független fejlődés lehetséges elveit meghatározza. A konferencián magukat képviseltető afrikai és ázsiai államok lefedték a világ egynegyedét. Bár semmilyen kötelező érvényű döntés nem született, a találkozó jól demonstrálta, hogy vannak harmadik útban gondolkodó államok, melyek együttesen komoly politikai erőt képezhetnek. Ők lettek az úgynevezett harmadik világ országai, amelyek a hidegháború időszakában sem a nyugati hatalmak, sem a keleti blokk országaival nem kötöttek szövetséget. A gyarmati rendszer felbomlása a második világháború után felgyorsult, majd a 60-es évek elejére gyakorlatilag befejeződött. Az Egyesült Nemzetek Szervezete 1960-ban kiadott határozatával leszögezte, hogy a gyarmatosítás összeegyeztethetetlen az alapvető emberi jogokkal, így ellentétben áll az ENSZ alapokmányával, és ezzel azt gyakorlatilag törvényen kívül helyezte. Az imperializmus kora lezárult, a nagyhatalmak ezentúl a gyarmatosítás klasszikus hatalmi módszerei helyett globális gazdasági eszközökkel, a neokolonializmus révén igyekeztek növelni befolyásukat. Remélem érthető volt és segített ez az összefoglaló. A videó leírásában extra gyakorlási lehetőséget is találsz az érettségéhez. A linkre kattintva megjelenő űrlapon az összes eddigi, ehhez a témához kapcsolódó érettségi feladatot meg tudod oldani, és a végén a jó megoldásokat is megnézheted. Ha tetszett a videó, akkor iratkozz fel a csatornára, ahol hasonló és lényegre törő összefoglalókat találsz az egyetemes és magyar történelem legfontosabb érettségi témáiról. Jó munkát, sok sikert!